Tűkön ülnek a növénytermesztők. Az elhúzódó tél miatt jelentős késésben vannak a tavaszi munkák. Az év első három hónapját jellemző nagy csapadék viszont rég látott víztelítettséget okoz. Ez az őszi vetéseknek igen kedvező, jó állapotban vannak. A tavaszi vetésűek viszont késve fognak a földbe kerülni. Akár még hetekig nem lehet majd a földekre menni és elkezdeni a talajelőkészítést, különösen a belvizes területeken. Az elmúlt évek tapasztalatai alapján azonban nem csak a vízügyisek, hanem a gazdák is felkészültebbek a belvíz kezelésében. A gyümölcsösökben és a szőlőkben a lemosó permetezés és meccés van napirenden. Ebben is okoz késést a szokatlan időjárás, de károkat kevésbé. A kései vetések miatt rövidülhet a vegetációs időszak, aminek negatív hatása csökkenő termés eredményekben is megjelenhet. A tavaszi vetésű növények közül el van maradva a tavaszi árpa, a borsó vetése, valamint a burgonya ültetése. Még sok gondot okozhat az első negyedévi időszakban lehullott, több évi átlagot meghaladó csapadékmennyiség. A tartósan vízzel borított területeken növénypusztulással is számolni kell. Félő, hogy lesznek az országban olyan területek, ahol az olvadást követő belvíz olyan súlyosan károsítja a vetéseket, hogy amikor ismét rá lehet menni a táblákra a gépekkel, akkor új tavaszi kultúrák vetésére kerül majd sor. A kukorica, illetve napraforgó vetések április 10-e körüli megkezdésére a dombosabb, illetve magasabban fekvő területeken még van esély, ám a mélyebb fekvésű részeken biztosan csúszni fog a vetés. Nagyon jó munkaszervezéssel, a kapacitások maximális kihasználásával még elvégezhetőnek látszik a tavaszi munkák nagy része. Összességében azt mondhatjuk, hogy még bármi elképzelhető, de egyelőre minden adottnak tűnik ahhoz, hogy a tavalyi rendkívül gyenge év után 2013 egy jó átlagos mezőgazdasági év legyen.